elsődleges mezők, második rész. Az elsődleges mezők első részében bemutatásra került, ahogyan az ellentétes polaritású sugárzók különféle formájú plazmát hoznak létre a vákuumkamrában. A plazma színét és alakját a következő paraméterek határozzák meg. A sugárzók alakja, térbeli elhelyezésük, a távolságuk, a használt gázok fajtája, a gázok sűrűsége a vákuumkamrában, a használt feszültség mértéke, a kísérleteknél használt elektromos áram polaritása és az elektródák elhelyezkedése a vákuumkamrában. Ezek a paraméterek mind befolyásolják a képződő plazma alakját a vákuumkamrában. Az elsődleges mezők első részében gyakran volt látható, hogy először ívek jelentek meg, majd átalakultak stabil formákká. Ezekért a kezdeti átalakulásokért egyedül a vákuumszint változása okolható. Amint a vákuum szintje, vagyis a gázsűrűség stabilizálódik a megfelelő szinten, kialakul a megfelelő plazmaforma. Az izzóplazma által kibocsátott fényt gyorsan be lehet kapcsolni. Így az elektromosság nem lehet felelős a mezők formájáért, melyek a plazmát alakítják. Az elektromos polaritás meghatározza azt a mezőt, amit a plazma kitölt, de ezeket a mezőket egyáltalán nem az elektromosság formálja. Az áram irányának megfordítása nem csak a plazma izzását okozza, hanem más mintát is mutat, ahogy ezt a vákuumkamra felfedi, de ez egyszerűen csak a plazma polarizációjának a változása, ami különféle szempontból jelenti ugyanazt a mezőszerkezetet. Az elektromos polaritás megváltoztatása nem változtatja meg a mező szerkezetét, csak a plazmában okoz változást, ami másképpen reagál a mezőre. Látható az elektromos polaritás váltásának pillanatnyi hatása, ahogyan az egyenáram polaritása kapcsolgatva van a két állapot között, mintha egy kapcsolóval egy lámpát kapcsolnánk fel és le. Az elsődleges mezők első részében látható volt, ahogyan a talpával összefordított tál alakú mágneses sugárzók rendezik a mágneses és nem mágneses acélgolyókat a sugárzók körül. Látható volt, ahogyan az 5 mm-es acélgolyók geometriai alakzatokat hoznak létre a központi térben a két sugárzó között. Látható volt az is, ahogyan ezek az acélgolyók taszítják egymást a körülöttük gerjedő mezők hatására. A mágneses sugárzók mind a központi térben lévő, mind pedig a sugárzók körüli acélgolyókban mezőt gerjesztenek. Az acélgolyók a bennük gerjedő mágneses mezők hatására taszítják egymást. Ugyanakkor a sugárzók mágneses mezői lehatárolják az acélgolyókat, amíg gyűrűket és rendezett mintákat képeznek. Nagyon is világos, hogy ezek a tál alakú mágneses mezők felelősek az anyag körül kialakuló rendért, akár a vákuumkamrában, akár azon kívül.
Látható volt, hogy egy sugárzó hogyan gerjeszt mágneses mezőt egy közönséges acélgolyóban, amelyet így a sugárzó mágneses mezője eltaszít magától. Aztán a laborban megszerzett tudást alkalmazva jobban megérthettük az űrbeli alakzatokat, mint valaha. Felfedeztük, hogy most már képesek vagyunk a galaxisok, a csillagok, a nebula és minden más űrben található alakzatokat megmagyarázni fekete lyuk, sötét anyag és sötét energia nélkül. Ez következik most az elsődleges mezők sorozat második részében. Azzal kezdünk, hogy a tálalakú mágneses mezők alapelemeit körbejárjuk. Ebben a részben magyarázatot fogunk kapni a vákuumkamrában létrehozott mágneses mezők terében kialakuló izzógyűrűkre. Meg fogjuk érteni a gyűrűk szerepét, ami igen fontos ahhoz, hogy megérthessük a csillagokban zajló fúziós folyamatokat. Meg fogjuk mutatni, hogy a sugárzókban a mágneses mezők hogyan zárják buborékokba a plazmát, és az így kialakuló buborékok milyen kapcsolatban vannak a buborékok tetején létrejövő kilövellésekkel. Ez az animáció egy tálalakú mágneses mezőt mutat. A mágneses mező alján 3 alapelemet találunk. Most metszük el a tálalakú mezőt, hogy jobban láthatóvá váljanak ezek az alapelemek. A következőképpen neveztem el az alapelemeket: zárókupola, váltópont és folytógyűrű.
A hagyományos iránytű túl nagy, hogy tökéletesen mutassa a mágneses mezőt a sugárzóban, így készítettem egy sokkal kisebbet, mellyel feltérképezhető a mágneses mező. A vörös és kék nyilak jelzik a mező irányultságát és az anyagáramlási irányát a sugárzóban és körülötte. A vörös nyilak az északi, a kékek a déli mágneses irányt jelzik. Itt látható, ahogyan a mágneses gömb felfedi a zárókupola alakját. Itt látható az a mágnesekből álló fűzér, mely megmutatja a mágneses mező vonalát a sugárzókon belül és körül. Itt egy példa a kilövelési erőkre, melyek a sugárzók tengelyvonalán hatnak. Láthatjuk, milyen erős is ez a kilövelés. Ezt látjuk a plazma kísérleteknél a vákuumkamerában. Ezek a kilövelések a zárókupola tetején kezdődnek, és a kilövelések a tengely irányában a sugárzó peremén is túlnőnek. Vegyük ezt az ismeretet, és alkalmazzuk a Vela-pulzár megfigyelésekor. Hihetetlen igazolását látjuk az elméletünknek. Vegyük észre, milyen tökéletes a tál íve, valamint a váltógyűrű. Továbbá a kilövelésnek ugyanaz a felépítése, mint a Vela-pulzárnak. Használjuk még egyszer a mágneses gömböt, hogy felfedjük a zárókupolát a sugárzók alján. Az egyetlen lehetőség, ahol be lehet jutni a zárókupola alá, az a sugárzó alján lévő váltógyűrű. A zárókupola bezárja a mágneses mezőt, ez alól nehéz kijutni. Ha a mágneses gömböt a zárókupola fölé emeljük, látható a kilövellés, majd látható, hogy a kupola megtartja a gömböt a kupola mentén. Itt egy animáció látható, ahogyan a mágneses anyag kölcsönhatásba lép a sugárzó belsejében. Akkor most lássuk, hogyan is működik a váltógyűrű. A vörös-kék gömbök betűi a polaritást jelzik. A vörös a mágneses északot, a kék a mágneses délt. Látható, hogy minden mágneses részecske a sugárzó belsejében lecsorog a váltógyűrűig, ott pedig belép a zárókupola alá. Vedd észre, a váltógyűrű átváltja a labdák mágneses irányát. Ezért hívom egyszerűen váltógyűrűnek, mert minden áthaladó anyag mágneses irányát átváltja. Az animáció megmutatja, hogyan áramlanak a részecskék a sugárzón belül.
ahogy a részecskék belépnek a sugárzó mágneses terébe, körülöttük mágneses tér gerjed, mintha a sajátjuk lenne. Az anyagi részecskék lecsorognak a váltógyűrűhöz, ahol hirtelen átvált az irányuk a mágnesességük szerint, majd a zárókupola és a folytógyűrű között megrekednek. Az anyagáramlás mindaddig folytatódik, amíg el nem fogy az anyag. Ezek a tálalakú mezők úgy sűrítik össze az anyagot, mint egy kompresszor. Addig tart ez a sűrítés, míg nem minden anyag eltűnik a környezetből. Ezért van vákuum az űrben. Az összes fellelhető anyag összesűrűsödik, egészen addig, míg nem kívül a vákuum marad. Vessünk egy pillantást a folytógyűrűre. Látható, ahogyan az acélgolyókat fogságba ejti a folytógyűrű. Szabadon mozgathatóak a folytógyűrű mentén a golyók, de a gyűrűből való elmozdításnak ellenállnak. Az anyagáramlást elfojtja a folytógyűrű, erre utal a név is, amit adtam neki. A kék sugárzó alján lévő folytógyűrű ugyanúgy viselkedik, mint a piros sugárzónál, kivéve, hogy az elfogott anyag polaritása fordított. A vákuumkamrabeli sugárzó alján izzó gyűrű a folytógyűrű. Ez a nézőpont megmutatja, hogy az áramló plazmát hogyan folytja le a folytógyűrű a sugárzó alján lévő lyukon való áthaladáskor. A folytógyűrű lehatárolja a plazmát, és csak egy szűk sugárban engedi szökni. Most egy másik alapelemet nézünk meg, ami a sugárzó alja alatt található. Váltópontnak hívom. A váltópont a sugárzó tetején egy pont. Ezzel a mini iránytűvel könnyen meg tudom mutatni, hogyan vált irányt a mágnesesség a váltópontnál. A váltóponton túl, a sugárzótól távolodva az anyag taszítja a mezőt, míg a sugárzó alja felé közeledve vonzás figyelhető meg. Figyeld meg, hogy az acélgolyó körül gerjesztett mágneses tér hatása hogyan vált vonzásból taszításba a váltópontnál.
A váltópont utáni taszítás az oka az anyag kilövellésének a Vela pulzár aljánál. ...2013. januárjában a Chandra X-ray csillagvizsgáló egy képsorozatot tett közzé a Vela pulzár körüli anyagáramlásáról. Világosan látható, ahogy az anyag kilövel a Vela pulzár felső és alsó részén. A legtöbb anyag alul távozik a Vela pulzárból, majd felfelé indul meg az anyag áramlása, ahol ismét visszakerül a Vela pulzárba a váltógyűrűnél. Látható a bizonyíték a zárókupola létezésére, a Vela pulzár váltógyűrűjére és az afeletti tálalakú mágneses mezőre. Annak ellenére, hogy eddig mit is mondott a tudomány, a Vela pulzár lüktetését nem a gyorsan forgó neutronok okozzák. Ez csak egy feltételezés volt a tálalakú mágneses mező felfedezése előtt. Ebben a tálalakú mágneses mezőben a zárókupola igyekszik állandóan maga alatt tartani az anyagot, de az összesűrűsödő anyag növekvő energiája miatt az anyag mégis megszökik. A zárókupola teteje a leggyengébb pont, ahol végül a bezárt energia kitör. Más szavakkal, a zárókupola eme pontja úgy működik, mint egy biztonsági szelep. Ha utána nézel a biztonsági szelepnek, megtalálhatod annak a jelenségnek a leírását, ahol a szelep működése egy erősen lüktető állapotba vált. Más szavakkal, a biztonsági szelep rezegni kezd. A zárókupola biztonsági szelepként való működése erős pulzálásba vált, mikor hirtelen kienged egy adag energiát, majd gyorsan bezár, elvágva az energia további áramlását. A zárókupola elektromágneses szelepszerű működése eredményezi az energia folyamatos, nagy frekvenciájú kilövellését. Az energia gyors pulzálását a zárókupola működése szabályozza, kinyit hirtelen, majd be is zár gyorsan. Ez az oka annak, hogy néhány pulzárnál megfigyelhető, hogy a lüktetés hirtelen abba marad, majd órák, akár napok múlva megkezdődik megint. A vákuumkamrában lévő tálalakú mágneses mezőt, ha vizsgáljuk, észrevehetjük az energia erős pulzálását. A HH-111 kilövellési nyalábjában határozottan látható a kilövelt anyag lüktetése. A HH-111-et összehasonlítva egy külső elektromossággal létrehozott vákuumkamrabeli nyalábbal teljesen eltérő felépítést észlelünk. A HH-30 egy másik példa a tálalakú mágneses mezőkre, melyek a HH-30 tengelye mentén kilövelést okoznak. Az elektromossággal létrehozott plazmanyaláb, ami az alsó képen látható, fokozatosan tűnik át, míg a HH-111 egy erős lüktetést mutat, a végén pedig, mintha elvágták volna.
A felépítés, amit a HH111-nél találhatunk, nem egyezik azzal a plazma nyalábbal, amit külső elektromossággal hoztunk létre. Le kell vonni a következtetést, a HH111-et nem a külső elektromosság hozza létre. Ez az M87-re is igaz. Ezek a nyalábok nem folyamatosak, mint ahogyan várható ez egy külső elektromossággal létrehozott nyalábnál, ami itt a jobb oldali képen is látható. Láttuk a közös, egyetemes alakját ezeknek a nyaláboknak, amiket a tálalakú mágneses mezők hoznak létre az M87 esetében is és a vákuumkamrában is. A Krebs pulzárt vizsgálva könnyen felfedezhető a tálalakú mágneses mező jelenléte. Látható a csomó, ami ugyanúgy lüktet, mint a sugárzók által a vákuumkamrában előidézett jelenség esetében. Vedd észre, ahogy lefolytja a folytógyűrű a plazmát, amikor az átáramlik a felső sugárzóba. Több anyagot is találhatsz a pulzárokról a Facebook oldalamon. Most pedig megnézzük a szupernova maradványokat közelebbről. Ha egy csillag felrobban vagy szupernovává válik, szupernova maradvány marad utána. Asztrofizikusok szerint ezek a buborékok szupernova maradványok, melyek közepén egykor csillag volt. Aztán azt is gondolták, hogy ez egy gázhéj, ami távolodik az egykor felrobbant csillagtól. De meg fogjuk látni, ez az elmélet is hibás. Kell legyen egy másik magyarázat, ami ezeket a szupernova maradványokat létrehozza. Occam borotvája egy tudományosan elfogadott elv, mely segít több megoldásából kiválasztani a legjobbat. A cél az alkalmazásakor, hogy a legegyszerűbb megoldást válasszuk. Az elvet szem előtt tartva mutatni fogok egy nagyon egyszerű magyarázatot, ami felfedi a szupernova maradványok mögött rejtőzködő erőket. A megoldás, amit látni fogsz, alkalmazható az összes buborék típusú szupernova maradványnál ugyanúgy, mint az észlelt többi buborék esetében. Ahogy várható volt, a megoldást a tálalakú mágneses mezők adják. Itt látható ismét a zárókupola, a váltógyűrű és a folytógyűrű.
A részecskék lecsorognak a tálban egészen a váltógyűrűig. A váltógyűrűnél mágneses irányt váltanak, majd azon átjutva a zárókupola foglyul ejti őket. Ahogyan az anyag gyűlik a zárókupola alatt, a kupola elkezd dagadni, és egyre nagyobb lesz. A buborék folyamatosan hízik. Ezt lehet észlelni ezeknél a buborék alakú szupernova maradványoknál is, azaz, hogy növekszenek. Vedd észre a nyílást a Tycho szupernova maradvány aljánál. Ott van a váltógyűrű. Aztán itt van az SNR SN 1006. Vedd észre a buborék kinézetét. Vedd észre a tengely irányú alakzatokat a szupernova maradványok közepén. Vannak időszakok, amikor a belső nyomás a buborékokban oly mértékben megnő, hogy a mágneses buborék kipukkad a leggyengébb ponton. Akkor a folytógyűrű is enged némi anyagot megszökni a tál alján. Ez ugyanaz, mint amit a Jellyfish nebulánál találunk. Tudósok tanulmányozták a szupernova maradványokat mindenféle eszközzel. Ha figyelmesen vizsgálod a kapott adatokat,
megtalálod az elméletet, ami a szupernova maradványokat illetően egyezik az elsődleges mezők elmélettel. Az egyik legkevésbé tanulmányozott szupernova maradvány az SN 1006. Ez a kép az SN 1006-ról azokat a fényhullámokat mutatja, amik az emberi szemmel is láthatók. Most ehhez adjuk hozzá a Hubble által készített teleszkópos képet. Ahol a leggyengébbek a mágneses mezők, az a folytógyűrű, és ez a rész, ahol az anyag legnagyobb mértékben összesűrűsödik. Ez az oka annak, hogy a folytógyűrű az egyetlen látható rész az emberi szem számára. Ez az a rész, ahol az anyag sűrűsége a legnagyobb, és ezért láthatóvá válik. Vedd észre az SN 1006-ról készült képeket, amik megfelelnek annak a felépítésnek, ami elvárható egy buboréktól, amit a tálalakú mezők formálnak. Itt látható az anyag áramlása, ami a váltógyűrű felé igyekszik, és kilövellést okoz az SN 1006 tetején és az alján. Vedd észre, ez az észlelés egyezik a korábban a Vela pulzárnál látottakkal. Aztán itt van ez a nagyon érdekes szupernova maradvány. Majd a képek beszélnek helyettem. Az észlelések a nebulagyűrűt így mutatják, ami nem más, mint a jól ismert tálalakú mágneses tér. Amit eddig megtudtunk a buborékokról, arról, ahogyan kialakulnak ezek a nagy tömegű, a tejútrendszerben felfedezhető alakzatok, mind arra utalnak, hogy egy rendszert alkotnak.
Itt van egy új tanulmány, ami reggel érkezett, és szintén alátámasztja a bemutatott elsődleges mezők elméletét. A világunk mágneses természete nem tagadható. Az Eta Carina alakzat most már nem rejtély, ahogyan valaha volt. Az Eszkimó nebula szintén érthető, ha egyszer megértettük, hogyan formálódik a tálalakú mágneses mező. Vedd észre a nebula, azaz az M2-9 belsejében a buborékot. Így már tudhatod, milyen alakzatokat kell keresni. Így láthatod, hogy sok megerősítés van az univerzumban az elsődleges mezők elméletére. Ezen a képen a Személyis 147 látható. Bejelölöm a váltógyűrűt, majd a folytógyűrűt, és végül a tetején a helyet, ahol megszökik az anyag, majd visszacsorog kisebb sebességgel, mint a kilöveléskori. Egészen a Személyis 147 váltógyűrűjéig sodródik, ahol visszajut a tál belsejébe. Ezen a képen a Rosette és a Kon nebula látható. 3 mágneses tálalakú mező látható rajta buborékokkal a közepükön. Egy van a jobb oldalon, egy halovány középen, és végül alul látható egy nagy tálalakú mező buborékkal a közepén. A nebula buborék a tál alját foglalja. Az aktív NGC 4438 galaxis látható benne a buborékokkal. Ugye nem kell bemutatni a hírhedt, szintén tálalakú mágneses mező alakította Homokóra nebulát. Látható a nebula belsejében a zárókupola alakja. Egy kicsit ismételjük át az alapelemeket. A vörös az északi mágneses polaritást jelenti, a kék pedig a déli polaritást. A két tálalakú sugárzóban lévő alapelemek egyformák, kivéve, hogy ellentétes a mágneses irányultságok. A csillagokban két tálalakú mező alakul ki a pólusoknál, a váltópont a csillag középpontja.
Az elsődleges mezők 5. részében meg fogjuk érteni a nap működését, beleértve, miért vált minden 11. évben polaritást, továbbá mi is a napciklus valódi oka. Vedd észre, hogy a vákuumkamrabeli kísérlet során a nagy világos buborék közepén látható egy kisebb, fényesebb buborék. Másképpen mondva, buborék a buborékban. Az NGC 3918-nál is észrevehető a buborékban. A Macskaszem nebula szintén tartalmaz több buborékot is, amiket a mai elméletekkel nem lehet megmagyarázni. Ám ha bevetjük az elsődleges mezők megközelítést, mindjárt megmagyarázható a sok buborékból álló alakzat. Világosan érthetővé válik a buborékban, s az igazság ismeretében könnyen a helyére kerül a kirakós eme darabja is. Az űrben megfigyelhetted a gyűrűket, és a laborban láthattad, ahogy ezek a gyűrűk formálódtak a tálalakú mágneses mezők hatására. Láthattuk a Red Square nebula mását is a két mágneses sugárzó között kialakulni. Most pedig megnézzük azt, hogy a tálalakú mágneses mezők hogyan felelősek a Szaturnusz vizsgálatakor észlelhető jelenségekért.
A Szaturnusz jellegzetes gyűrűi egyedülállóak, aminek az oka, hogy egybeesik a forgási és a mágneses tengely. A Szaturnusz az egyetlen bolygó a naprendszerünkben, melynél ez az egybeesés megfigyelhető, ezért határozott gyűrűket találunk a bolygó körül. A gyűrűket a tál alakú mágneses mezők tartják a helyükön. Ezek hasonlóak a vákuumkamrás kísérleteknél megfigyelt korongokhoz. A küllőket, melyek a gyűrűket átszelve megjelennek, ezidáig rejtély övezte. Ám ha alkalmazzuk, amit a vákuum kísérletek során láttunk, a küllők is helyükre kerülnek a kirakósban. Vedd észre, a küllők vonala érinti a Szaturnuszt. Vedd észre, ahogy a plazmasugár elindul a központi térből, az egyenlítői síkon halad, s érinti a gyorsan forgó magot középen. Ha egymásra vetítjük a vákuumkamra videót és a Szaturnusznál észlelt képet, a gyűrűk és küllők rejtélyének megoldása egyértelművé válik. Az elsődleges mezők elmélet világosan felfedi a Szaturnusz sarki fényrejtélyét is. A Szaturnusz alapvető mágneses mezőjének szerkezete látható. Az egész világ felfigyelt erre a Szaturnusz északi sarkáról készült képre. Nem nehéz megmagyarázni, ha egyszer megértettük a bemutatott elsődleges mezők elméletet. Ha közelebbről fürkészed, egy buborékot fedezhetsz fel a kép közepén, valamint a sok fejtörést okozó hatszögletű mintát is láthatod. A tál alakú mágneses mezők tengelyében ezek a mezők létrehozzák az anyagban ezeket a szabályos sokszögű alakzatokat.
Az acélgolyók, a középpont köré épülő gyűrűje szintén tudja ezt a sokszög mintát. Amint láttad a Szaturnusz kirakós minden darabját, könnyen a helyére illesztheted, ha alkalmazod a megtanult elsődleges mezők elméletet. Most lássuk a Jupitert. Amint láthatod, a Jupiter forgási és mágneses tengelye nem teljesen esik egybe, és pont ez az oka annak, amiért a gyűrűi nem olyan hangsúlyosak, mint a Szaturnusznál. Nézd meg a Jupiter sarki területeit. Ez a NASA-tól származó grafika felfedi a Jupiter gyűrűinek a szerkezetét. Ez a Jupiter tengely irányából készült kép rendkívül szervezett mintát mutat. A vörös jel mellett vedd észre a sötét foltokat, ahogy forognak a Jupiter körül. Vedd észre ugyanezeket az áramlás hagyta mintákat a vákuumkamrabeli sugárzókon. Láthatod, ahogy a hömpölygő plazma otthagyta a nyomát a sugárzókon. Ugyanezt a mintát nagy sugárzókon így is felfedezheted közvetlenül az izzógömb alatt és felett. Alkalmazva a bemutatott elsődleges mezők elméletét, rögtön kapunk egy igazán logikus magyarázatot a Jupiter felszínén észlelt mintákra. Ezzel vége az elsődleges mezők második részének. Ebben a részben megismertük azokat az alapelemeket, melyek a tálalakú mágneses mezők részei. Megtanulhattad, hogy a kilövelés hogyan is jön létre valójában. Megtudtuk, hogyan is működnek ezek a mágneses mezők a Vela pulzárnál. Felfedtük a buborékszerű szupernova maradványok mögötti rejtélyes erőket.
Láttuk a nebula buborékot, amit könnyen megmagyaráztunk a bemutatott elsődleges mezők elmélettel. Végül tettünk egy kis űrsétát a Szaturnusz és a Jupiter gyűrűi körül. Az elsődleges mezők harmadik részében felfedezzük az anyag hullám és részecskeszerű viselkedését, alaposan megvizsgáljuk a fényt, megtudhatjuk, mi az oka a fény kettős természetének, amit az elhíresült kétréses kísérletből ismerünk. Az elsődleges mezők teljesen új elmélet, ami megmagyarázza azokat az alapvető erőket, melyek formálnak minden anyagot, mind az atomi, mind a galaktikus szinteken. Az elméletet és a fogalmakat, melyeket a film tartalmazott, David Alan LePoint alkotta és mutatta be. Magyar szöveg: Rausz Zoltán, narrátor: Fellegi Lénárd. Elsődleges mezők, második rész.